Sziasztok! Én Laci vagyok, és egy új videósorozattal szeretnék nektek bejelentkezni, ami arról szól, hogy ilyen eBay-ről rendelt, csináld magad, úgymond csináld magad készleteket fogok összerakni, amik ugye arról szólnak, hogy így jön lesz a laptopod, és minden alkatrészt neked kell összerakni, összeforrasztani, stb. Nézd ki egy ilyen készlet. Kicsit nehezíti a dolgot, hogy minden kínaiul van írva. És most már ott tárgoztanak be a dolgokba eddig. Ez egy ilyen napelemes kis autó lesz, ha elkészül. Egy ilyen távirányítású kis autó. Hát majd látjuk, mi lesz belőle. Megnézzük, hogy mik vannak hozzá. Ezt nem nagyon kellene lesz, gondolom. Motor. Gyors kötöző. Ez egy napelem. Maga az autó, amiben ez érdekes lesz. Minden esetre. Jöttek az ilyen csavarhúzót is. Tudom. És ilyen két oldalos ragasztó, aki összeragasztani, vagy hogy? Én nem itt ragasztózzá. Értem. Ezeket a paneleket, ezekkel kell majd szintén leragasztani. Ez lesz a tárgyalító panel. Ez a tárgyalító. Ez kell így majd valahogy.
kell fogasztani, ilyen piros a piros, a fekete feketével. Teljesen felesleges hosszú, meg kell ebből vágni. Ott a kis sugarcsövet is hozzá, ezt ráhúzzuk. Elég vicces megoldás. Ja, a kábel se forrostosságok, mindegy. Lényegtelen. Csúcsúra, egy egyszerű megoldás, kinyújtó. Persze nem az a legszakszerűbb, de... egy gyorsabb és egyszerűbb. Ez van a távirányító. Nekem két darab ceruzelem, elvileg készen van. Ott. Ez kell ez a kis fogaskerék. És rá kell fogadni. Kábel kötegelével erre a fára. Elvesztős kell. Felvegjük. Egy hiányos az a leírás. Minden esetre. Kb. Így van, hogy gyors kötözővel.
elfogadjuk. Így. Ezt várjuk. Jó, benne kicsit, hogy látom. Kicsit várjunk, hogy száradjon. Tudom. Így néz ez ki eBay-en. Ez a dolog. Megnézem, hát van hozzá valami utasítás. Az összerakáshoz, vagy videó, vagy bármi. Sokkal előbb nem jutottam ebből a képekkel. Gyertek. Azt tudom, hogy kicsit száradni kell. Látom. Nézzük. Itt tenni. Az biztos, hogy ez ide megy bele. Ezt valami lassan ragad, gyerekek. Ezt érdem, hogy egy nappal előtt leszereztem. Oké.
Ez csak erős idézetűeknek ajánlom ezt a játékot. Akkor ezt az gyereket csak meg kell száradni. Ezt tudnak. Hát egyszerűen a napirata azt tud azt fölösszni. És nem kell volna vágni egy csomót. Ez meg majd ide. Szóval hát eddig szerintem rárakom. Hát ez működni fog, gyerekek. Nagy csoda lesz.
Alakul az érekek, csak még kicsit száradni kell. Kicsit szárítok még rajta. Még van kicsi finomítani való. Hátrafelé már megy. Kicsit far nehéz a gépjármű, de működik. Mi a plágról le kell szedni ezt a... Tehát a kábeleket úgy kellett, hogy napelemből jön egy piros, a panelből is jön egy piros, az elemből is jön egy piros, azt mondta három piros összeget kötni. Jön meg a feketék, az elemből jön egy fekete, ez. A napelemből egy kék jön, az is össze kellett kötni az elemmel. Meg ebből a panelből is egy fekete, ezt a háromat így megint össze kell kötni. És a sárga meg a zöld, azok mentek a motorhoz. És ennyi. Ez valami kicsit túl nagy lukat fordítok itt a keréknek, és itt lötyög. Hát ez. És emiatt nem érintkezik mindig ott a fogas kerék. És túl nagy volt játéka. Miért van az, hogy... Jó a gyerekek. Ki tud ki jó kínáljú az elémből.
ahogy Elek Zoltán barátunk mondaná. Remélem tudtam segíteni ebből a kis videóval. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, és hamarosan jelentkezem újabb hasonló videóval. Sziasztok!